Jó, hát azt már hazaérek, akkor megnézem én azt az eszközt. Aha. De a rugó is hiányzik, meg az a műanyag köztük. Aha, jó. Jó, majd szétnézek. Ja, hát igen, ez így. Na, jó, figyelj, mi még mászunk, úgyhogy majd egyszer csak előkerülünk. Jó? Hát, nem szerintem még egy kicsit elférő. Szép, gyerünk. Szép. Majd jelentkezek meg majd. Gyerünk Bergő. Lépjél. Szia. Szép. Az nincs meg a videó. Milyen videó nincs meg? Hát dehogy is nem. Jó itt vagy. Szép volt. Szép volt. Már nem lettem. Erőnléttel volt az előbb baj. El voltál fáradva.